A hulladék elszállításának 2024-es Tahitótfalui rendjéről adott ki tájékoztatást a Fővárosi Közterület fenntartó zárt körülön működő non-profit részvénytársaság. A Magyar Kultúra Napja alkalmából az Eszterházy János Társaság szervezésében a Magyar Muzsika Évszázadai címmel tartott előadást Pálmai Árpád zenetörténész a Dunabogdányi Művelődési Házban. Görög táncházra invitálják az érdeklődőket Leányfalun. A hulladék elszállításának 2024-es Tahitótfalui rendjéről adott ki tájékoztatást a Fővárosi Közterület fenntartó zárt körülön működő non-profit részvénytársaság. A kommunális és szelektív hulladékgyűjtésről adott ki tájékoztatást az FKF Nonprofit ZRT. A kommunális háztartási hulladék a háztartásokban képződő vegyes, elkülönítettem gyűjtött, valamint nagy darabos hulladék ideértve a lakásokban, lakóingatlanokban, a pihenés, üdülés céljára használt helységekben, valamint a lakóházak közös használatú helységeiben és területein képződő hulladék. Arra kérik a lakosságot, hogy a hulladékokat minden esetben legkésőbb gyűjtési napon reggel 5 óráig jól megközelíthető és látható helyre helyezzék ki. A kommunális hulladék gyűjtése a teljes település területén egységesen keddi napokon történik. Az utóbbi évtizedekben a mindannyiunkat körülvevő természeti és társadalmi környezet óriási változásokon ment keresztül, kiemelt jelentőséget kapott a környezetvédelem, a környezettudatos gondolkodás. Napjaink fogyasztói társadalmaiban felismerték, hogy a föld véges nyersanyag és energiaforrás készleteinek kimerítése helyett a keletkezett töménytelen mennyiségű hulladék ésszerű hasznosítása, a felelős hulladékgazdálkodás nem csak a csökkenti a környezeti terhelést, de az újrahasznosítás során rengeteg újra felhasználható anyag kerül vissza a gazdaságba, az ipari termelésbe ahelyett, hogy szeméthalmokat építenénk. Papírhulladék minden könyv, füzet, újságpapír, magazin, csomagolópapír, hullámpapír, karton és papírguriga. Fontos, hogy a dobozokat össze kell lapítani, csökkenteni kell a térfogatukat, így sokkal kevesebb helyet foglalnak el. Továbbá a szelektíven gyűjtött papírok közé nem szabad ételhulladékkal szennyezett papírokat, például a pizzás dobozt, használt papírzsebkendőt vagy szalvétát tenni. A műanyag és fém kategóriába tartoznak az üdítős és ásványvizes palackok, kiöblített háztartási flakonok és azok kupakjai, háztartásban előforduló tiszta fóliák, kimosott tejfölös, joghurtos poharak, továbbá a különféle háztartási fémhulladékok és italos, valamint konzervdobozok, kiöblített és összelapított italos kartonok. Figyelni kell arra, hogy a külön válogatva gyűjtött fém és műanyag közé ne kerüljön zsíros, olajos, háztartási vegyi anyaggal szennyezett flakon, margarinos doboz, élelmiszer maradvány tartalmazó műanyag, hungarocell, CD-lemez, magnó és videókazetta, egyéb nem csomagolási műanyag, mert újrahasznosítások a jelenlegi technológiákkal nem megoldható. Január 1-től Tahitótfaluban a szelektív hulladékok begyűjtési rendje változott. Eszerint együtt kerül begyűjtésre a papír, műanyag és fém hulladék minden hónap második csütörtökén. Arra kérik a lakosságot, hogy a szelektív hulladék gyűjtésének napján reggel 5 óráig az ingatlanuk elég jól látható, megközelíthető helyre készítsék ki a hulladékokat beazonosítására alkalmas átlátszó zsákban. Az üveghulladékot az erre a célra 3 helyszín kialakított gyűjtőpontokon lehet leadni, a Béke utca 14 előtt, a Tesco parkolójában, valamint a Szabadság téri parkolóban. Üvegnek számít minden italos, parfümös és egyéb öblös üveg. Nem tartozik ide a síküveg és a gépjárművek szélvédője. Fontos, hogy az edényzetekbe kupak nélkül helyezzék el az üvegeket. A lomb, fa és bokornyesedék, nyírt fű és a gyomzöld hulladék, melyet áprilistól minden hónap első szerdáján gyűjtenek össze az FKF ZRT munkatársai. Arra kérik a lakosságot, hogy az elszállításra szolgáló zsákba kizárólag zöld hulladék kerüljön. Lomb, fa és bokornyesedék, nyírt fű gyomzsákban helyezhető ki, felszárulak, ágak, gajak pedig kötegelve, melyek
maximum 1 méteres hosszúságúak és 10 cm átmérőjűek lehetnek. A zöld hulladékokat kérik a gyűjtési napokon reggel 5 óráig elszállításra kikészíteni szíveskedjenek az ingatlanok elé, jól látható, megközelíthető helyre, az erre rendszeresített hulladékgyűjtő zsákokba, melyek beszerezhetőek a Tahi Non-Stop vegyes kereskedésben. A Magyar Kultúra Napja alkalmából az Esterházy János Társaság szervezésében a Magyar Muzsika Évszázadai címmel tartott előadást Pálmai Árpád zenetörténész a Dunabogdányi Művelődési Házban. Mivel is kezdődhetett volna a Magyar Kultúra Napi rendezvény, mint a himnusz soraival? Kölcsey Ferenc 1823. január 22-én tisztázta le a himnusz kéziratát, mely az 1989-es alkotmánymódosítás után lett Erkel Ferenc zenéjével a Magyar Köztársaság hivatalos himnusza, mondta el köszöntőjében Franta Teréz. A Dunabogdányi Esterházy János Társaság elnöke az előadó Pálmai Árpádot köszöntve az előadás mottójául egy versrészletet hozott. Egy éneket mondok, s meghallják, hogy időt tölteni jó, s verset költeni megvallják. Ezt kívánom önöknek, hölgyeim és uraim, hallják meg, és tartalmas időt töltést kívánok önöknek. Franta Teréz szerint a kultúra a magyar nép közös öröksége, és ezen belül az egyik gyöngyszem a zene. Ugyanezt hangsúlyozta az előadó Pálmai Árpád zenetörténész Karnagy is. És vallom, hogy az Istennek az egyik legfontosabb, hát ezt kell mondjam, ajándék az ember számára maga a zene, maga az éneklés. Én is úgy érzem, hogy akkor tudok leginkább hálát adni ezért, hogyha körülöttem egy kicsit szebbé válik az élet, lehetőleg a zene által. Ó, Szent István, dicsértessél! Menj és földön tiszteltessél! De főképpen nálunk ma, mint országunk oszlopa. A zeneművész, énektanár és karnagy a zenés időutazáson elsőként Szent Gellért püspököt idézte meg, akit 1083-ban Szent Istvánnal együtt avattak szenté. Ezután Gregorián dallamok következtek, melyek elnevezése Nagy Szent Gergely pápához kötődik. Aztán még vagy 400 évig kell arra várni, hogy Arezzói Guido, aki amúgy a szolmizációnak is az atya, megalkossa a vonalrendszeres kottaírást. Sanctissimus Rex Stephanus Hungarorum Apostolus Signis et Virtutibus. Szent István verses zsolozsmája után egy Szent Lászlóról szóló Gregorián ének következett. Régis régum civis ave, régum gemmal hadis ae, regni consurs glori. Ugye nem messze Dunabogdánytól, Dömösön nőttem föl, és az akkori plébánosunk nem más volt, mint mostani nyugalmazott váci püspök úr Bár Miklós. És bár már akkor jártam zeneiskolában, hát természetesen akkor még csak zongorázni volt szabad, és ő volt az, aki az orgonálásnak a rejtelmeibe, mint az egyik kedves kis minisztránsát bevezetett. Pálmai Árpád alapfokú zenei tanulmányait az Esztergomi Zeneiskolában végezte. Zenei diplomát a Liszt Ferenc Zeneművészeti Egyetem ének-zenetanár, karvezetés, majd egyházzene szakán szerezte.
1997 óta az esztergomi temesvári Pelbárt Ferences Gimnázium ének-zenetanára, kórusának karnagya, a Ferences templom orgonistája. 2009-től az esztergomi hittudományi főiskola énektanára, énekegyütteseinek vezetője. Rövid zenei kitérők után Pálmai Árpád ismét Szent László királyról énekelt. Hidvez légy kegyelmes Szent László király, Magyarországnak édes oltalma. Szent királok közt drága látos gyöngy, csillagok között fényességes csillag. Nagy baj lenne kihagyni Bor nem issza Pétert. Vajon melyik várban volt kinek a nevelője? Hát ez úgy van, hogy Zoljon várában volt, és nyilván a Balassi János kérte meg, hogy a kis Bálintot nevelje. És amikor ezt írta, hogy síralmas én nékem, te tőled megváltom, áldott Magyarország tőled eltávoznom, vajon s mikor lészen jó Budában lakásom. A zenei kalandozás végén Pálmai Árpád egy igazi különlegességet is bemutatott a dunabogdányi közönségnek. A zerge, vagy ez esetben szürke marhakürt, fontos históriás hangszer volt, zárta előadását a zeneművész. Leányfalunk tombola táncház kultúra és a 2024-es évet egy fergeteges táncos programmal indítják. Idén a mediterrán nyarak ellenállhatatlan zorbás hangulatát varázsolják a szervezők a faluházba, és görög táncházzal kedveskednek a résztvevőknek. Az élő zenét és a tánc tanítást az Akropolis Kompánia zenekar biztosítja. A részvétel ingyenes, mindenkit szeretettel várnak, aki a napfényes déli vidékek és dallamok felidézésével akarja feledni a zord délutó időjárását. A program február 9-én pénteken 19 órakor kezdődik.